Sok szeretettel köszöntenék ebben a videóban is mindenkit. Hát ugye a címadás egy picikét furcsa. Isten igazából most egy videóról szeretnék én beszélni, amit legutóbb láttam, és magát a magatartást nem értem, hogy ez hova vezethet. Legalábbis mi értelme az ilyen jellegű, úgymond spiciliskedésnek, nem tudom. Erről fogunk most ma beszélni. Szóval a videó, aminek beteszem a linkjét a leírásba, illetve részletét be is fogom vágni, hogy világos legyen az, hogy miről van szó. Magáról egy előzésről szól. Most pontosan a címére sem emlékszem már, az az igazság. Ugye, hogy valaki száguldozik meg, hogy vidéken nem kell a kreszt betartani, vagy a szabályokat betartani, stb. De hát nézzük meg, hogy miről van szó. Ugye mit látunk? Azt, hogy van egy autó, amiben van egy menetrögzítő kamera, halad egy viszonylag egyenes úton, valószínűleg főútvonalon, de úgy azért jó az útnak a minősége is, vagy nem katasztrofális, inkább úgy mondanám. Egyenes szakasz, látszik a sebesség és a GPS adatok alapján, ugye 90 km/h körül halad, tehát betartva a sebességhatárt, feltételezve, hogy más jellegű tábla nem volt kint, korlátozó jel tábla. Majd egyszer csak bal oldalon a látótérben megjelenik egy autó, amely ugye az alanyunkat előzi. Hát a formál logika szabályai szerint gyorsan kikövetkeztethető, hogy valószínű, hogyha az az autó, amelyet előznek, 90 környéki sebességgel halad, akkor az, ami előz, hát az nem alacsonyabb sebességgel közlekedik. Lakott területen kívül a sebességkorlát az szimplán személyautó esetében 90 km/h, ő ezt valószínűleg túllépi. De egyébként semmi egyebet nem lehet látni ezen a videón. És itt jön az, amit én nem értek. Az előzést követően rá van nagyítva a rendszámra is. Hogy én értem, hogy esetlegesen zavarja, hogy ő betartja a közlekedési szabályokat, a körülötte közlekedők pedig nem. Nagyon sok ilyen van egyébként, mert, hogy mondjam, tehát mi közlekedési morál tekintetében azért itt, hát részint ugye nyilván itt vagyunk Nyugat, illetve a Balkán között, mind a kettőnek a vonásait lehet tapasztalni a magyar embereken. És hát itt is ez látszik, tehát valakit annyira nem zavar maga a szabály, de nem kirívó maga a szabálysértés. Tehát olyan mértékben azért szerintem legalábbis nem szegi meg közlekedési szabályt az előző járműnek a vezetője. Pláne tekintve, hogy körülbelül, tehát ugye hátrafelé nem látunk a videón, de hogy úgy néz ki, hogy rajtuk kívül szinte senki nincs azon az útszakaszon. És nem történik semmi, tehát sávot vált, elmegy mellette, visszasorol a sávba, nem csalinkázik, nem lehet észrevenni semmi olyat, amivel mondjuk a többi közlekedőt veszélyeztetni. Nyilván én aláírom, hogy a sebességhatárokat nem azért találták ki, mert arra képesek maximum az autók, nem erről van szó, arról van szó, hogy ugye egy viszonylag nagyobb tömeget gyorsítunk erre a tempóra, és az, hogy kellő időben meg tudjunk állni, ahhoz nem csak, tehát ugye nyilván az autók fékei is fejlődtek idővel, de ez nem csak erről szól, hanem az emberi reakcióidőről is, amit viszont nem fejlődtek. Tehát jó, nyilván volt itt egy pár ezer éves, vagy pár millió éves evolúció, de azért nem lettek macskaszerű reflexeink ez alatt. Szóval jó 1-2 másodperc kell azért ahhoz a legjobb embereknek is, hogy reagáljanak. És pont ez az, ami miatt megvan az, hogy mennyivel szabad menni mondjuk lakott területen kívül, vagy bárhol, tehát lakott területen belül, de ami miatt kialakították magukat ezeket a sebességhatárokat. És nyilván ezzel recírozik, aki átlépi a sebességhatárt. A büntetés része egy más kérdés, azt mindenki a saját pénztárcájához méri. De egyébként tekintve, tehát most ha ezt a
jogi oldalát nézzük, vagy a felelősségre vonás oldalát nézzük, tehát mondjuk körülbelül, tehát ez csak sac. Tehát ez csak ilyen becslés, olyan 100-105 km/h-val haladhatott az előzést végrehajtó jármű. Ez pont az a kategória egyébként, legalábbis 100 km/h-ig jelenleg még biztosan, hogy ha nincs, még van is kint mondjuk Trafipax, de nincsen rendőr, aki megállítsa az autóst, abban az esetben nem vonják felelősségre. Nem azt jelenti, hogy nem lehetne felelősségre vonni, mert a bírságot ki lehetne ugyan tölteni, ki lehetne postázni az autónak az üzembetartójának, de ez az a kategória, amelynek esetében még nincsen objektív felelősség, tehát ha ő nem nyilatkozik, hogy kivezette, és nem vállalja magára a felelősséget, onnantól kezdve ez egy bukott történet, ezért nem is foglalkozik ezzel a rendőrség, úgymond. Szóval, úgymond ezzel az előzéssel még nem is valósított meg olyan dolgot, amivel igazán megfoghatnák. Nyilván van megállító, vagy mozgó Trafipaxból fülelik le, úgymond abban az esetben akkor megállíthatják, akkor nyilván kap egy helyszíni bírságot, akkor nincs mit tenni. De ez, az hogy mondjam, tehát ez a pénz oldala, vagy a bírság oldala, ez a szabályszegőnek a része. Kizárólagosan egészen addig, amíg nem veszélyeztet senkit, legalábbis véleményem szerint. Más kérdés az, amikor valaki olyan tahó, hogy nem gondol a mellette, vagy rajta kívül az úton közlekedőkre, és ennek ellenére szegi meg a szabályokat úgy, hogy azzal mást veszélyeztet, vagy valamilyen manőverre kényszerít, stb. Tehát itt pedig erről nem volt szó, és ezt nem értem, hogy ilyen esetben miért kell így hozzáállni a dolgokhoz. Nyilván lehet vele nem szimpatizálni, mert az látszik, hogy emberünk betartja a szabályt, stb. Neki ez fontos, ezt is megértem. Azt nem annyira, hogy a másik embernek miért nem annyira fontos egyébként, de maga a helyzet az azért, hát szerintem épésszel belátható, hogy nem volt veszélyes. És én úgy gondolom, hogy akár az életben, mert a közlekedés az remekül leképezi azt, hogy egyébként hogy viselkedik az ember az életében. Az embereknek meg kell próbálni együttműködni. És ez az úton abban merül ki, hogyha mögöttem lévőnek van lehetősége előzni, ugyan én a megengedett maximális legnagyobb sebességgel megyek, de ő szeretne előzni, és van rá lehetőség. Eleve benne van a keresztben egy olyan jellegű kötelezettség, hogy azt segíteni kell. Most itt ez nem azt jelenti, hogyha én megyek 90-nel, és jönnek szembe, nincs lehetőség előzni, ő nem kezdett meg előzést, én nekem azért kell lassítanom, vagy akár félreállnom, stb. Mert ő villog, és nagyon szeret, vagy dudál, stb. Mert ő nagyon szeretne menni, és nekem segítenem kell az előzést, nem erről van szó. Én arra gondolok, hogyha már kialakult egy problémás szituáció, tehát a mögöttünk lévő autós belekezdett egy olyan előzési manőverbe, amely nem 100% bizonyosságú, hogy biztonsággal be tud fejezni, akkor nekünk is mindent meg kell tennünk annak érdekében, hogy azt a manővert végre tudja hajtani, vagy vissza tudjon sorolni, stb. Tehát az a lényeg, hogy a baleset elhárítási kötelezettségünknek eleget tegyünk, attól függetlenül, hogy nem mi okoztuk azt a helyzetet. Természetesen az ilyen szituációk nagyon neccesek, hiszen ha pont együttemben gondolunk arra, hogy akkor lassítok, hogy beférjen, ő is a fékre lép, stb. Tehát akkor ugyanaz a helyzet áll elő, hogy nem tud visszasorolni. Pont ezért fontos az, hogy aki előz, az jól megválassza az előzésnek az időpontját, vagy jól mérje föl a lehetőségeit az előzés kapcsán, és ne okozzon másoknak balesetet. Szóval lényegében erről akartam volna beszélni, úgy, amit én tudtam, vagy szerettem volna, elmondtam.
Kíváncsi lennék viszont arra, hogy ti mit gondoltok az ilyen helyzetekről, az ilyen jellegű viselkedésről, stb. Szóval nyugodtan kommentben írjátok le. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, ha nem, akkor ott a nem tetszik gomb, és legközelebbi alkalommal ismételten találkozunk. Nagyon szép hétvégét kívánok mindenkinek, sziasztok!